Ha azt hitted, hogy mindent láttál, az Ilán ismét rácáfol. Gondolta egyszer a tervező, vajon kinek van 3-4 robotgépnek helye a konyhában? És valószínűleg ekkor megálmodta az ELN 1772 összes az egyben robotgépet. A termék elsőnek egy sima darálógépnek tűnik, de valaminek itt alul is van helye. Igen, helykihasználásból csillagos ötös. A géphez tartozik egy 5,5 literes rozsdamentes acélkeverőtál, valamint 3 keverőfej, habverő, dagasztó, minden ami kell. Tehát keversz, darálsz, itt akár véget is érhetne a videó, de ide még úgy gondolták, hogy elfér egy teljes értékű turmixgép is. Mind a 3 gépet egy 1400 wattos motor támogatja, így nem kell aggódni az alacsony teljesítményért. Rendkívül praktikus megoldásról beszélünk, mind hely, mind árérték arányban is. Főleg amíg ekkora teljesítménnyel keresünk 3 hasonló terméket. Az Ilán, az ELN 1772-t megtaláljátok a digibolt.hu weboldalán. Ti mit gondoltok? Egy konyhai robotgépnél a design számít jobban, vagy amit nyújtani tud? Írjátok meg kommentben.